Hello, és üdv mindenkinek! Ez egy végig magyar nyelvű videó lesz, mert elsősorban honfitársaim számára készítettem, különösen azoknak, akik nem nagyon beszélnek idegen nyelveket, és ezért például olyan oldalakról rendelnek dolgokat, mint a wish.com. Itt ugye magyarul bármit meg lehet vásárolni, és egyes dolgok nagyon olcsók. Most a kérdés az, hogy érdemes-e ilyet vásárolni. Több videót készítettem már, amelynek mindig az a lényege, hogy veszek valami hasznosat, és bemutatom, hogy ezt miként lehet használni, különböző műszereket, eszközöket, stb. Most ez az első olyan, amikor valami olyasmit vettem, amiről tudtam, hogy nem jó semmire, de kíváncsi voltam rá, hogy mennyire nem jó, és gondoltam, hogy egy videót tudok belőle készíteni. Ez az eszköz nem más, mint a kezemben most látható, nagyon szép 2 terabájtos SSD-nek hirdetett eszköz, amelyik egy ilyen szép dobozban van, tehát teljesen úgy néz ki, mint egy profi eszköz, és biztos lehet kapni ilyen dobozba ténylegesen azt, ami rá van írva. Benne van egy ilyen kis tartóba, ezt már érepeszettem el, mert olyan sokszor kiszedtem, mikor próbálgattam, de meg kell ott hagyni, hogy az egész készüléknek, ugye én kék színűt választottam, nagyon szép a kidolgozása, tehát hogyha ez csak a szépséggel múlik, akkor én teljesen meg vagyok vele elégedve. Ugye egy USB-C csatlakozó van rajta, adnak hozzá egy ilyen kis rövidke USB-C kábelt, aminek a másik végét ugye USB-A-ba lehet bedugni, de akinek már modernebb gépe van, vagy mobiltelefonhoz szeretné használni, az kap egy ilyen kis USB-C átalakítót is, tehát tulajdonképpen teljesen komplett a dolog, és igazán meg lehetünk vele elégedve. És amikor bekapcsoljuk, valamilyen eszközünkbe belehelyezzük, akkor szépen ki is írja, hogy 2,1 terabájt, én direkt egy ilyen 2 terabájtosat vettem, akkor azon az oldalon még ezt lehetett venni, mint a legnagyobbat. Nem tudom megmutatni most már azt az oldalt, mert természetesen azóta megszűnt, és már az eladót se lehet megtalálni, de azért reménykedem, mert hogy még nagyobb legyen a haba tortán, még meg is reklamáltam. Én speciál az AliExpressen vásároltam ezt, de nyilván a Wish-en is lehet kapni, és ezért most nézzük meg, hogy mit kínál a Wish. Nézzük meg a Wish oldalát. Ha csak így belépünk mindenféle előzmény nélkül, amit én most a privát vagy inkognitó üzemmódban szimulálok, akkor aztán mindenféléről látunk képeket, a cipőtől, a fejhallgatóig, a lámpákig, az autókormányig és mindenféle egyebekig. Most, hogyha ezek után bármilyen olyan dolgot beírunk, amelyik ugye kapcsolatos az SSD-kkel, keressük azt, amiről ez a videó szól, 2 terabájtos SSD. És legyen az, hogy externál, akkor már legyen teljesen korrekt a keresésünk, és látjuk, hogy be is jön egy csomó találat, és hogyha ügyesek vagyunk, akkor például ilyen kéket, amit én vettem úgymond 2 terabájtosba, azt látunk akár 128 terabájtosban is. Na, nézzük meg akkor, hát legyen kék, amit választunk, és 2 terabájtos, az most jelenleg 2846 forint. De hát miért vennénk 2 terabájtosat, amikor vehetünk egy 4-eset is? Hoppá, ez most jóval drágább lett. Eddig, ahol néztem, hogy sokkal kisebb volt az árkülönbség. Most vegyünk mondjuk egy 8 terabájtost. Na, a 8 terabájtos már alig került többen, mint a 4, tehát miért vennénk a 4-et? Az 4000 valamennyi, a 8-as, ez meg 5100. Nézzük meg, mi lenne, ha 16-os... Ó, hát ez csak 300 forinttal került többe. Hát persze, hogy azt fogunk venni. Vagy vegyünk inkább? Még nagyobbat? Milyeneket lehet itt kapni? 40-es. Na, ez egy érdekes méret, mert ugye a 40 az nem 2 hatvány, és még egy 1000-est, meg egy kicsit ráfizetünk, és már több mint a dupláját kapjuk. De hát vehetünk mi 60-asat is, arra már csak 300-400 forintot kell ráfizetni, illetve hát ha már nagyon mohók vagyunk, akkor legyen 128 terabájtos, ráfizetünk egy újabb 300-400 forintot, és megkapjuk a legnagyobb 128 terabájtos eszközt. Hello, ébresztő!
Aki azt gondolja, bármennyire is 2024 van, és bármennyire is sokat fejlődött a technika, hogy 7456 forintért áfával együtt megkap egy 128 terabájtos ilyen kisméretű külső SSD-t, az nagyon nincs otthon a számítástechnika világában, mert ennyi pénzért ekkora tárhelyet nem lehet kapni. Nem is nagyon léteznek ekkora SSD-k, és 7000 forintért meg aztán pláne nem. Tehát nagyon lényeges, hogy észnél legyünk, amikor ezeket a nagyon csábító hirdetéseket böngészszük és elfogadjuk. Na de nézzünk meg egy AliExpress-es hirdetést is. Hát az AliExpress-en is lehet kapni fényelemes szöcskétől, növényeken keresztül mindenféle dolgokat, ruhákat, drónokat és egyebeket. Itt megint kövessük el azt a hibát, hogy beírjuk, hogy mit szeretnénk. 2 terabájtos SSD-t external drive-ként. És hát nem meglepő módon, de ugyanazokat a fényképeket látjuk, és az árak is hasonlóak. Keressünk egy olyat, mint az előbb, ahol van 128 terabájt és kék is. Na, melyik az? Úgy látszik, hogy az AliExpress eladói kicsit visszafogottabbak, tehát itt a 128 terabájt ekkora méretben kicsit nehezebben található meg. Hát lehet, hogy rögtön azt kellett volna beírni a keresőbe. Írjuk be akkor, hogy 128 terabájt. Jaj! Hát van 256-os is. Húha! Mennyit fejlődött a technika, amíg ezt a videót készítem. Nézzük meg már annak is az árát. Ugye itt van, itt szépen lehet látni, 4 terabájtos az 4500 forint. Van szürkébe is. Most mi menjünk a kékre, tehát 4500 forint. A 8 terabájtos az egy ezressel több, a 12 terabájtos az szintén alig több, a 16 is csak pár száz forinttal, 32 egy ezressel megint több, és a 64-es, hát ott már mennyit is kell fizetni? 700 forinttal többet kell fizetni, hogy újabb 32 terabájtot kapjunk. Újabb 64 terabájtot kapunk 600 forintért, és a 9100 forintos 128 terabájt, ez ugye egy kicsit drágább, mint amit az előbb a Visel láttunk, de cserébe a 256-os is csak 11,5 ezer forint. Ilyen szép kék színbe, pirosba is annyi, szürkébe is. 11,5 ezerért megkapjuk a hőn áhított 256 terabájt imitátorunkat, amellyel aztán nem sok mindent tudunk kezdeni, de ne is szaladjunk ennyire előre. Nézzük meg, hogy hogyan tudjuk lebuktatni ezeket az eszközöket, amelyeket nagyon olcsón, nagyon kedvező feltételekkel megvásároltunk, és derítsük ki, hogy mennyire használhatóak. Nézzük! Van itt egy ilyen jobbpofa kis program, az a neve, hogy Vali Drive, ugye a Valid szóból és a Drive szóból egy ilyen játékos szóösszetétel. Ezt bárki ingyenesen letöltheti ennek a cégnek a honlapjáról, és teljesen legálisan használhatja is. Ennek alapvető célja az, hogy különböző USB-re csatlakoztatható pendrive-okat és egyéb tároló eszközöket vizsgáljon, mégpedig úgy, hogy az eszköz által felkínált kapacitást felossza 576 részre, mindegyik részen megpróbál egy írás-olvasást elvégezni, és ha ez sikeres, akkor ugye ott van igazi tároló a háttérben, ha nem sikeres, akkor nincs. Nos, használjuk ezt most a szép kék eszközünk tesztelésére, tehát megnyomjuk ezt a gombot, és akkor azt mondja, hogy ha be volt dugva, húzzuk és dugjuk be, ha nem volt, akkor meg csak dugjuk be. Bedugjuk, és akkor észleli, hogy bedugtuk, és ki is írja, hogy 2,1 terabájt tárolóhelyen rendelkezik, az egy ilyen hatalmas nagy szám, egyelőre nincs neki Windows betűjele, de az nem baj, és tudjuk minősíteni. Nyomjuk meg ezt a gombot, és akkor már is látjuk, hogy mi történik. Ugye? Elvégzi mind az 576 vizsgálatot, és látjuk, hogy azért van ebbe tároló, tehát az elején valamennyit el tudott tárolni, utána pedig semmit. És hogyha ezt becsukjuk, akkor látjuk, hogy igen, ezt most csinálta,
az előbb, és ezt a nagyon nagy számú byte-számot mutatja nekünk az eszköz, ami persze abból ered, hogy meg van hackelve, a kártyások azt mondanák, hogy cinkelve, tehát, hogy ő azt mutatja, hogy ilyen sok-sok byte fér rá. Ez olyan, mintha lenne egy mozi vagy egy színházol, kiírnák az ajtóra, hogy 2 millió néző befér, de igazából nem fér be, csak 200. Na most itt az van, hogy megmérte, és hát ugye körülbelül, ugye, mert 576 részre osztotta csak, tehát nem biztos, hogy pont ott van a vége az ő mérésének, ahol ténylegesen vége van, de egy ilyen 64 gigabájtos eszközt sejtünk itt a háttérben ebből a 69,3 gigabájtos dologból. Ugye látjuk, hogy itt az elején ez így aránylik a 2000 gigabájthoz, és akkor itt még mindenféle hasznos információt tudunk olvasni. Tehát mindenképpen érdemes bármilyen ilyen különösen olcsón vásárolt eszközt, mielőtt elkezdjük rá mondjuk a legértékesebb családi videókat gyűjteni, letesztelni ezzel a kis programmal, és akkor fogjuk látni, hogy ténylegesen bízhatunk az eszközbe, avagy sem. És akkor térjünk vissza ahhoz, hogy tulajdonképpen mit is tartalmaz ez a szerkezet. Majd ide beteszek egy képet, amit egy másik youtubernek a filmjébe találtam, hogy ő mit talált ebben a szerkezetbe. Hát leszpoilerezem, egy USB-C, USB-A adapter be volt ragasztva ilyen forró ragasztóval, ide az elejébe, és utána egy ilyen kibelezett pendrive bele volt dugva, egy 16 gigabájtos. Neki nagyon nehezen sikerült itt kipattogni elejét, hátulját, innen vettem az ötletet, és így egyszerűen megnyomtam az alját, amire így kinyílt. És meg kell állapítanom, hogy az enyém lényegesen profibb szerkezet, hiszen legalább egybe van, és amit látunk benne, hogy itt tényleg van rajta egy igazi USB-C csatlakozó, ledek is vannak rajta, ezek tudnak pislogni, majd mindjárt meg is mutatom, tessék, adok neki egy csatlakozást, akkor így hunyorognak, mindenfélét csinálnak, ugye, halljuk közben a Windows megörült neki, egy másik gépbe bedugtam, és látjuk, hogy hát 2 chipnek lenne itten hely, de hát minek 2 chip, amikor egyel is el lehet adni, egy chip van rajta, ami még érdekesség, hogy vannak lábak, amelyek között zárlat van, de hát ugye ez se zavar senkit, hiszen a fő cél úgyis az átverés. Ugye amikor az emberek ezt megveszik, hazaviszik, bedugják, és kiírja nekik, hogy 2 terabájt, vagy akár 128, tehát teljesen mindegy, amit a eladó nem szégyel állítani. Ugye ez a 2, ez még olyan hihetőnek tűnt a mai viszonylatban, és azon az áron, amin én vásároltam, de azért a 128 terabájt az már nyilván nem, és akkor boldogan elkezdenek rá másolni. Rámásolnak egy filmet, örülnek, mert rajta van. Rámásolnak még egy filmet, az is rajta van. Jaj, de jó, gyorsan megírják a pozitív visszajelzést, hogy fú, nagyon jó, amit vettem, nagyon meg vagyok elégedve. Bár hozzá kell tenni, hogy konkrétan ez a példány például, ez gyakorlatilag majdnem olyan sebességgel írja föl a bájtokat, mint hogyha valaki egy papírra írna egy golyóstollal. Én egy 33 gigabájtos fájlt találtam hirtelen kéznél, amit rámásoltam, hát ez majdnem egy óráig tartott neki. Azt viszont el kell ismernem, hogy utána összehasonlítottam az eredetit és a rámásoltat, és minden bájtja tökéletesen hibátlan volt. De hát ki az, aki, ugye, hogyha most ezt megextrapoláljuk, a 60 gigára vár 2 órát, hogy rá tudja másolni, és mindezt úgy, hogy 2 terabájtot szeretett volna kapni. Tehát mindenkinek felhívom figyelmét, hogy csak igazi márkajelel ellátott, lehetőleg valamilyen neves boltba vásárolt tárolóeszközöket vásároljon, mert ezeknek így semmi értelme nincsen, hogy olyan eszközt veszünk, amelyik aztán semmire se jó. Remélem sokak számára hasznos lesz ez a kis videó, megnézik, ha ők nem is okulnak belőle, esetleg ismerőseik, rokonaik figyelmét fel tudják hívni rá, hogy óvatosan ezekkel a tároló vásárlásokkal, és akkor már nem dolgoztam hiába. Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót.
Ha esetleg más hasonló videók is érdekelnek, akkor iratkozz fel a csatornámra, és akkor mindig elsőként értesülsz róla, hogyha fölteszek egy új tartalmat, illetve, hogyha tetszett, akkor nagyon örülnék neki, ha megnyomnád a like gombot, mert az mindig olyan öröm látni, hogy amit csinálok, az embereknek tetszik. Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót, további szép napot kívánok, viszontlátásra!